Két zsarolással gyanúsított férfit fogtak el a rendőrök Egerben. Egy férfi tett feljelentést az egri rendőrkapitányságon, miszerint március 13-án az egyik egri szórakozóhelyen megfenyegették. A zsarolók 15 ezer forintot kértek tőle a feleségéről készült kompromittáló fotókért cserébe. Azt mondták, ha a férfi nem fizet, legközelebb már 100 ezer forintot követelnek a feleségétől. Ha nem teljesül a követelésük, az internetre töltik fel a képeket. A férfi a zsarolók által megjelölt időpontban megjelent a szórakozó helyen, azonban már az egri nyomozók a pénzátadása közben tetten értek két helyi férfit, akiket a helyszínen elfogtak, előállították az egri rendőrkapitányságra, ahol zsarolás elkövetésével megalapozott gyanú miatt indult ellenük büntető eljárást. Az egri járási bíróság elrendelte a két férfi előzetes letartóztatását.